Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személyetekkel, és utóbbi időben a videók nagyon hosszú sikerülnek, nagyon sok információ van, amit át szeretnék adni, és ezért nagyon hosszúak, ezért most megpróbálom azt a verziót, hogy az általános állapotáról, az általános gondolkodásmódjáról, az általános érzéseiről, azokról egy külön videót, és aztán a másikban, pedig konkrétan a veled kapcsolatos érzéseit nézzük meg, hogy az hogyan alakul, vagy hogy van most. Most így gondoltam ki, aztán nem tudom, hogy sikerül-e, mert ugye ha már másik videót csinálok, akkor lehet, hogy ott változnak az energiák, úgyhogy még nem tudom, hogy hogyan legyen, de most azt gondoltam, hogy így megpróbáljuk. Hát, ha nektek is úgy nézhetőbb, hogy nem több mint 1 órás a videó, hanem mondjuk egy ilyen 30 perc, 30-40 percbe beleférünk. Persze ez attól is függ, hogy mennyi információ jön, de akkor most neki kezdünk, aztán menet közben meglátom, hogyha megint olyan sok jön, akkor külön szedem. Jó? Köszönöm, hogyha ezt így megértitek, de akkor lássunk is hozzá. A kérdés az, hogy hogyan van a nézőnek a szeretett személye, mi az ő helyzeti jelenleg, tehát hogyan éli ő most meg a mindennapjait. Erre kérnénk szépen most lapokat. Kijött rá a tolvaj, a házasság, a ház, az özvegy férfi és a gondolat. És ezek alapján én úgy gondolom, hogy ő úgy érzi, hogy egy kapcsolat, amely számára fontos volt, és ez lehet házasság, lehet a ti kapcsolatotok, lehet egy bármilyen másik kapcsolat, ami számára fontos volt, mert a középpontban a házlapja áll, és ő úgy gondolta, hogy az a kapcsolat stabil, és kitartó, és mindent kibír, azzal valami történt. Abban úgy érzi, hogy ő meg lett lopva, hogy ő ki lett semmizve, hogy őt onnan, abból a kapcsolatból olyan, mintha kirakták volna. Tehát, hogy azt a kapcsolatot, amelyikről ő most így gondol, vagy amelyik most az életében a legjelentősebbnek él meg, az ilyen tényleg meglopottnak érzi, tehát kiüresedettnek akár. Mert hogy utána, a ház után ott van az özvegyember, aki viszont nagyon magányos. Hátat fordít ennek az egésznek, a háznak, ennek a kiüresedett kapcsolatnak, és igazából a gondolatai felé fordul, a gondolataiba van elmélyedve, de megkérdezzük egyrészt azt, hogy mi ez a kapcsolat, mit lehet erről a kapcsolatról tudni a házasság lapjára, kérnék szépen plusz információt, hogy mit jelent itt ez, mi ez itt. És az özvegy férfire is kérnék szépen, hogy az mit jelent. A házasságra kijött a váratlan öröm és az üzenet, és olyan, mint hogyha ebből a kapcsolatból, ami őt most jelenleg foglalkoztatja, leginkább a kommunikáció öröme hiányozna. Tehát olyan kommunikáció lehetséges benne, ami hát ilyen kényszeredett. Tehát beszéljünk azért, hogy járjon a szánk,
de egyébként nincsen benne semmi olyan, hogy érdemes lenne kinyitni érte a szánkat. Viszont az özvegy férfire kijött a kevés pénz, a bosszúság és az özvegyasszony, és itt a kevés pénzzel úgy érzi, hogy ő neki nincs semmije, hogy tényleg kifosztottnak érzi magát, tényleg kiüresedettnek érzi magát. Lehetséges, hogy akit ő párjának gondol, mert itt ugye az özvegyasszony jelenik meg, és ő az özvegy férfinek a párja, tehát akit ő a párjának gondol, vagy gondolt, azzal nagyon sok vitája van, és tulajdonképpen már azt is úgy érzi, hogy ilyen muszájból történik az egész. És a gondolatra kérnék szépen még, hogy mind járnak így a gondolatai, vagy mit tudhatunk meg erről a gondolatról itt. Kijött rá a remény, a hamisság és a szerelmes nő, és hát a gondolatai úgy gondolja, hogy hamis reményeket táplál, tehát nem valaki iránt, és itt megint nem tudom megnevezni, hogy ki az, aki iránt ő hamis reményeket táplál, de ezek a gondolatai, tehát, hogy reménykedik, van benne remény egy valakivel szemben, de mégis azt gondolja az eszével, hogy ezek teljesen illuzórikus remények, nem valósak, semmi esélye nincsen, hiszen mit gondolna mást, ott van a kevés pénz, ami azt jelenti, hogy ő mindenből úgy érzi, hogy minden téren az életében úgy érzi, hogy semmilyen nincs, hogy nincs elég, se pénz, se érzelem, se szeretet, se semmi. Ez a jelenlegi helyzet, ami őt körülveszi, ami őt most jellemzi, de megnézzük, hogy milyen gondolatai vannak, mert ugye az előbb rákérdeztünk ebben az összefüggésben, de most megnézzük, hogy milyen gondolatai vannak, úgy általában mi körüljárnak a gondolatai, ha nem csak e körül, de milyen körül járnak a szeretett személynek a gondolatai. Mi körül járnak a szeretett személynek a gondolatai? Kijött a gyermek, a szerencse, a halál, az üzenet és a lelkész. És amennyiben neki van gyermeke, akkor a gyermekével kapcsolatosan érzi azt, hogy ő szerencsés, hanem akkor egy szerencsés új kezdetre gondol, valamit újra szeretne kezdeni, és úgy gondolná, hogy annak olyan jó lenne, ha az sikerülne. Lehetséges, hogy ennek nagyobb esélye van, hiszen középen a halálapja jött ki, ami jelen esetben tulajdonképpen egy nagy átalakulást is jelent. Illetve leginkább azt jelenti, hogy egy nagy átalakulás megy végbe az ő gondolataiban is, hiszen utána ott van az üzenet és a lelkész, amivel azt mutatják itt, hogy nagyon mély lelki kommunikáció zajlik, hát majd megnézzük, hogy kivel, vagy benne, tehát lehet, hogy magában történnek ezek a nagy megbeszélések, és a halállal ez tényleg jelentős változásokat mutatnak. De akkor kérnénk szépen a gyermekre plusz információt, hogy mit jelent itt a gyermek az ő gondolataiban. És a halálra is kérnék szépen még, hogy mi a halál.
és az üzenetre kérek még. A gyermekre kijött a tolvaj és az örvendezés. Tehát, hogy itt ez azt támasztja alá azt a verziót, hogy új kezdetben szeretne, vagy új kezdetet szeretne, ahol egy olyan területen, ahol ő meglopottnak érzi magát, ahol ő úgy érzi, hogy eltűnt az életéből a jókedv, az öröm, a mindennapi jól érzem magam, a közérzete. A halálra viszont kijött a látogatás és a házasság, és itt lehetséges, hogy egy hármas kapcsolatról van szó, ahol a hármas kapcsolódások összefüggésben vannak neki nagy gondolati változásai, átalakulásai, mert a házasságlapja is kijött, tehát hogyha hármas kapcsolódásról van szó, akkor a jelenlegi kapcsolata és az új harmadik féllel való kapcsolata is hát egészen átalakult a fejében, hogy mi miért van, meg miért történt. Az üzenetre kijött a szomorúság és a remény, és hát ezekből az előzőekből elmondva egyértelmű, hogy ő ezt nem jól éli meg, ezt a jelenlegi helyzetet, és reménykedik abban, hogy ez változik, főleg úgy, hogy nagyon mély lelki kommunikáció, tehát nagyon mélyen, mély dolgokat érintő kommunikációban reménykedik. De itt most rákérdeznék én arra, hogy a házassággal, illetve a másik kapcsolattal, ha van, tehát akkor a házassággal kapcsolatban neki milyen változás állt be a gondolkodásában? Mi az, ami változott ezzel a kapcsolattal, ezzel a házasságot jelölő kapcsolattal? Milyen változás állt be az ő gondolkodásában? Mi az, ami változott? Erről tudhatunk-e valamit? Mi az, ami megváltozott? Kijött rá a betegség, a bosszúság és a házlapja, és ebből nekem az jön, hogy ez a kapcsolat, amelyikre ő itt gondol, az nagyon rossz irányba változott meg. És ez az otthonában, tehát ez a meglévő kapcsolatáról szól, hogy nagyon rossz irányba változtak meg, egyre több a veszekedés, egyre jobban látja át azt, hogy mi történik itt valójában. Egyre inkább úgy érzi, hogy ez nem normális, hogy ez így nem jó, senkinek sem jó, nem mehet tovább így, de egyelőre még azt nem mutatják a lapok, hogy ez döntés, csak egyszerűen azt mutatják, hogy felismerte már azt, hogy tulajdonképpen miben van, hogyan él, és esetleg hogyan élt, ha már mondjuk hosszabb ideje, akár azt is lehetséges, hogy erre is rájött, és ezt látja most. Tehát ebben történt benne nagy változás, hogy már nem áltatja magát, tehát itt már sehol nem jelenik meg a hamisság lapja, hogy szép, ez jó, ez pedig hát nem. Szóval ebben látom én itt a legnagyobb változást az ő életében és gondolataiban mindenképpen. Jó, akkor megnézzük azt, hogy az érzéseiben történt-e változás, úgy általában véve, tehát milyen érzések uralják most az ő életét, milyen érzésekkel küzdő nap, mint nap az életében. Az előbb mondtam, hogy nem volt eddig nagyon hamisságlapja, de is akkor kijön.
Kijött a halál, a hamisság, igen. És ez meg, ami kiesett közben. Pont a hamisságnál. A halál, a hamisság, a váratlan öröm, a katonatiszt és a remény. És amit az első kirakásnál is ugyanígy kijött, hogy hamis reménynek gondolja azt, hogy ő neki van változtatási lehetősége, és itt megint erről szól, hogy hamisnak gondolja azokat az érzéseket, amit emiatt ez iránt a szerelmes nő iránt érez, viszont most nem úgy jött ki, mint ahogy az elsőnél. Most úgy jött ki, hogy ott a halál, és utána van ez a hamisság és szeretett nő, tehát, hogy én úgy gondolom, hogy egy olyan felismerés történt benne, érzelmileg mindenképpen, tehát az érzései szintjén, hogy nem is biztos, hogy annyira hamisak ezek, hiszen utána ott van a váratlan öröm, tehát, hogy ez egy örömteli felismerés, örömteli érzelmi átalakulás megy végbe benne, és a katonatiszttel pedig az jön, hogy távolság van, mondjuk, ezzel a szeretett nővel, vagy hát valakivel kapcsolatban, akivel kapcsolatban neki reményei vannak, de vannak reményei, tehát azért nagyon erősek itt a remény, a érzése, tehát ezek a pozitív érzések, ezek nagyon erősek benne, és akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a halál. Az özvegyasszony, a veszteség és a pénz. Hát itt lehetséges, hogy olyan dolog történt, hogy ha az ő párjára, ha van neki jelenleg párja, vagy akire ő párként gondol, hogy azzal kapcsolatosan sok anyagi veszteség érte, vagy éri, például, ha ez a változás bekövetkezik, és érezhet ezzel kapcsolatosan veszteségérzést is, de nem csak anyagit, hanem nagy veszteséget is érhet. Tehát itt jelenthet a pénzlapja pénzt is, és jelentheti azt is, hogy a veszteség mértéke nagyon nagy, amit ő érez ezzel a özvegyasszony elvesztésével, vagy hát ha a halál lapja így jelenleg ezt az elválást szimbolizálja ezzel kapcsolatban, akkor azt is jelentheti. És a katonatisztre kérnék szépen még, hogy az itt mit jelent. Gyermek és a szerencse. Pont ugyanígy jött ki az előbb is, érdekes a gondolatainál. Tehát, hogy egy szerencsés új kezdetet szeretne. Én itt megint azt érzem. Érdekes, hogy ugyanazok a lapok ismétlődnek a találkozásra vonatkozóan, tehát itt megint arra jön ki, hogy ő egy szerencsés új kezdetet szeretne valakivel. Jó, hát ránéztem az órára, és azt gondolom, hogy talán a 3 órába beleférünk, úgyhogy most nem állítom meg mégsem, hanem megyünk tovább. Jó? És megkérdezik, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Igyekszem nem olyan sokat gondolkodni. Úgyhogy most lássuk, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak neki. Milyen gondolatok vannak ő neki most, ami hozzád kapcsolódik. Kifejezetten veled kapcsolatosan. Milyen gondolatai vannak? Kijött a gondolat, az ajándék, a pénz, az állandóság és a látogatás. Hát
nagy nyomatékosítva van, hogy rengeteget gondol rád, és azt gondolja, hogy te vagy számára a világ legnagyobb kincse. Mert hogy az ajándék is egy kincs, a pénzlapja is egy kincs, és az állandóság az pedig mondjuk olyan felfújja még nagyobb ezt a kincset, tehát a kincsek kincse vagy számára a gondolataiban. Legalábbis így gondol rád, és nagyon szeretne találkozni veled. Nagyon szeretne találkozni veled, de ez a találkozásról is kérdezünk, meg még a gondolataiból, a veled kapcsolatos gondolatára is még rákérdezünk, hogy a gondolatra kérnék szépen még plusz információt. Kijött a váratlan öröm, vagy igen, és az özvegyasszony, és amennyiben te jelented számára az özvegyasszonyt, akkor nagy öröm volt az, hogy megismert téged, és lehetséges, hogy nem volt betervezve az ő részéről sem az, hogy ti találkoztok, vagy hogy ő neki bárkire szüksége lenne. Sokkal inkább azt érzem itt, hogy ez egy teljesen véletlenül alakultak így a dolgok, hogy ti megismerkedtetek, viszont ezt ő is úgy érzi, hogy ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szerencsés dolog volt az ő életében. És a látogatásra is kérnék szépen még plusz információt, mi a veled kapcsolatban. Kijött a vágy, a halál és a levéllapja. Hát nagyon erősen a fizikai vágyai irányodban. Viszont úgy látom, hogy változtatni szeretné az eddigi kommunikációján. Ezt gondolok itt arra, hogy lehet, hogy eddig szűkszavú volt, lehet, hogy eddig nem nyílt meg, és akkor ezen változtatna, de lehet fordítva is, tehát hogyha eddig nagyon is nyitott volt, és nagyon jókat tudtatok beszélgetni, akkor lehet, hogy ezentúl mondjuk nem akarna olyan nagyon mélyen megnyílni neked, hanem csak kicsit. Úgyhogy nagyon-nagyon szép gondolatai vannak veled kapcsolatban. És megnézzük akkor, hogy mit mutatnak a lapok az érzéseivel. És ilyen esetben, mikor ennyire egyértelmű, hogy veled kapcsolatban nagyon szépek a gondolatai, nem is kérdezzük meg, hogy egyébként milyen tudatalatti gondolatai vannak, mert hát tulajdonképpen, ha már ő bevallja magának a gondolatait, ez megjelenik a tudatos szinten, akkor ott valóban nagyon is erős gondolatok vannak veled kapcsolatban. És most azt kérdezzük meg, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban, mit érez irántad ő, mit érez ő irántad, mit érez ő irántad. Mit érez ő irántad? Kijött a veszteség, a katonatízta, az örvendezés, ajándék és a váratlan öröm. Hát a köztetek lévő távolsága számára nagy veszteséget okoz, nagyon szeret veled lenni, csak úgy. Tehát, hogy nagyon élvezi a társaságodat, nagyon jól érzi magát, amikor együtt vagytok, a jelenlétettől is elájul, úgymond, mert az ajándéklapja megint kijött, ugye, ami ott az előbb a gondolataiban is megjelent, tehát, hogy te veled jól lehet viccelődni, te veled jól lehet flörtölgetni, de te veled jól lehet komolyabb dolgokról is
beszélni akár, és ez őt meglepi. Valószínűleg nem találkozott ő még ilyen kapcsolattal, akivel felszínesen is, tehát hülyéskedni is lehet, meg mélyen is lehet vele beszélgetni. És ez számomra minden alkalommal újra és újra egy nagyon meglepő érzés, hogy lehet valaki ilyen. És ezt az egészet ő most jelenleg nagyon hiányolja, nagyon szeretné, hogy ebben gyakrabban legyen része. Most kérnék szépen a katonatisztre még kiegészítést. Kijött a házasság és az állandóság, és ebből az jön nekem, hogy oké, hogy nagyon szeret, és nagyon már szeret veled tölteni az időt, élvezi azt, hogy milyen vagy, de van egy kapcsolat. Vagy a ti kapcsolatotok, vagy van neki egy másik kapcsolata, amit viszont úgy gondolja, hogy az nagyon stabil, azt nem lehet bontani. Tehát az nem változik. És azért gondolom ezt, mert a katonatiszt is, az örvendezés is erre utal, hogy ti csak ilyen távolsági kapcsolódásban vagytok, és a katonatisztre pedig kijött ez a másik kapcsolat, ami viszont a stabilitást mutatja az állandósággal. Úgyhogy én azt érzem, hogy ő neki a veled kapcsolatos érzéseiben ez a távolságtartás, ami miatt ő rosszul érzi magát, az emiatt a kapcsolat miatt van, amit ő megingathatatlannak érez. Jó, azt kérdezem meg, hogy lesz-e ebben változás a veled kapcsolatos dolgaiban, vagy fog-e hozzád közeledni a közeljövőben, 1-2 hétben. Itt közben az jutott eszembe, hogy ha energiák szintjén nézem, vannak emberek, akik sorsfeladatban például úgy érkeznek erre az életre, úgy az a sorsfeladatuk, az az életfeladatuk, hogy például a családja iránti felelősséget gyakorolja, mert korábban, amennyiben hiszel benne, az előző életeiben ő nagyon is csélcsaf volt, és most azt vállalta, hogy most viszont kitart, és ezek a harmadik személyes kapcsolódások, ezek azért jönnek ilyenkor az életébe, hogy próbaképpen, hogy akkor na lássuk. Hát, hogyha nincsen semmi baj a családban, vagy csak hát ilyen átlagos problémák, akkor úgy könnyű kitartani, na de hát ha jön a kísértés, akkor is kitart-e. És lehetséges, hogy ilyen kapcsolódása van, itt akit láttunk, és ebben az esetben hát ő neki tényleg az a dolga, és akkor lehet, hogy a belső intuíciója nagyon is jól működik, amikor azt érzi, hogy a házasság és az állandóság lapjával neki ott ki kell tartani, mert hogy ő neki ez a veled való kapcsolata bármennyire szép, bármennyire is úgy érzi, hogy ez a tökéletes, ez a nagyon-nagyon szuper, neki más a feladata. De akkor megnézzük, ezt csak magyarázatképpen mondtam, tehát, hogy van ilyen is, és nem régen találkoztam ilyennel, azért jutott ez most eszembe. És most azt szeretném megkérdezni, hogy a következő 1-2 hétben ez a szeretett kedves veled kapcsolatosan mit szándékozik lépni, illetve mit fog tenni? Ez a szeretett kedves mit fog tenni a következő 1-2 hétben veled kapcsolatosan?
Mit fog tenni veled kapcsolatosan? Kijött az özvegyasszony, a szerencse, a veszteség, a katonatiszt és az utazás, és elképzelhetőnek tartom azt, hogy főleg, hogyha te vagy az idősebb, akkor szerencsésen fognak alakulni a dolgaitok, mert úgy látom, hogy egy közeledést mutatnak a lapok. Tehát, hogy csökkenni fog a köztetek lévő távolság, fizikai távolság is lehet, akár a lelki távolság is, és az utazás lapjával pedig mintha a találkozás is benne lenne, így a következő 1-2 hétben. De rákérdezünk mindjárt, hogy hova, mi ez itt az utazás, hova mennek ezek a lovak, mi ez az utazás itt, erről mit tudhatunk meg. Kijött rá a halál, a kevés pénz, a találkozás és az örvendezés. És minthogyha úgy érezném, hogy ebből, hogy megváltozik ez ugye, mint mondtam, hogy a köztetek lévő távolság csökkenni fog, és itt megint arra látok utalást a halál és kevés pénz látogatással, hogy eddig kevés volt a találkozás, ritka volt köztetek a találkozás, és ebben történik jelentős változás. Mert hogy az örvendezés jön ki a végére, és sok esetben azt érzékelem, hogy gyakoribbak lesznek a találkozások köztetek. Kérlek szépen még az özvegyasszonyra is lapot, hogy milyen plusz információt kaphatunk vele kapcsolatban, hogy mit jelent itt az ő következő időszakában. Kijött a bíró és a váratlan öröm, és olyan, minthogyha valami váratlan döntés születne benne, valakiben, másban, tehát ha nem te vagy az özvegyasszony, akkor az, akit az özvegyasszony jelöl, akkor az ő részéről történik valami váratlan fordulat. Ha viszont téged jelöl itt az özvegyasszony, hogyha te jelölsz meg itt úgy, mint özvegyasszony, akkor veled kapcsolatosan történik egy váratlan szerencsés fordulat. Ugye ott van, hogy a szerencse. Úgyhogy azt gondolom, hogy itt a következő 1-2 hétben sok esetben történik találkozás, és a távolság csökkenés, és ez a lényeg benne, hogy csökken közöttetek a távolság. De továbbra is azt gondolom, hogy ha neki van kapcsolata, akkor ezek a lapok nem azt mutatják, hogy ott azt föl fogja rúgni, hanem szeretné megtartani mind a 2 kapcsolatát. És itt akkor itt a jövőre vonatkozóan kell nektek átgondolni, hogyha ti vagytok a harmadik érintett fél, akkor hogy így is megtartjátok-e, így is benne maradtok-e, meddig maradtok benne, így is megéri-e nektek, mert ha ő ezt állandónak éli meg, és mint amit példát mondtam, tehát ha neki ez a feladata, akkor 10 év múlva sem biztos, hogy meg fogja gondolni magát, mert ha most érzékeli ezt a nagyon erős kötelességet, akkor az nem fog benne megváltozni. Tehát
így ennek tudatában is célszerű lenne átgondolni, hogy ti mit gondoltak és mit szeretnétek, és azt képviselni. És ha úgy döntöttök, hogy marad ez, mert így nektek jó, akkor ez a döntésetek, csak mondjuk 55-60 évesen, ha visszagondol az ember, akkor tudja, hogy ő döntött. És senkit nem okolhat érte, mert ez a felnőtté válásnak az egyik alapkritériuma, hogy nem másokat okolunk az életünkért, mert valamikor mi döntöttünk, csak legfeljebb elfelejtettük már. Köszönöm, hogyha itt voltál, és megnézed. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megosztod a véleményedet, ha kíváncsi vagy, hogy a te személyes életedben ez hogyan alakul, mert ugye ez egy kollektív volt, és egyáltalán nem biztos, hogy mindenkinél úgy gondolja a szeretett személy, hogy ő aztán nem változtat. Ugye többféle variáció jött itt ki, úgyhogy bárkinek lehet teljesen más útja is, mint amit itt mutatnak a lapok, de az csak ugye személyesnél lehet kitalálni, vagy kinézni, hogy mi történik, vagy mire lehet számítani. Köszönöm, és ha valamilyen elérhetőségre szükséged van, akkor a kommenteknél, vagy ott lent a leírásban, ott meg lehet találni, hogy hol értek el engem. Minden jót kívánok mindannyiótaknak. Sziasztok!